Ó, basznál telibe. Hát nem kibaszta. Kibaszta? Ó, a faszomat azt. Ó, hogy basznál teherbe a tetves, retkes, zsiráf, cigány, kurva anyját, aki felbassza ide a faszomba ezt a geci biztosító szekrényt. Hát hogy lehet egy ekkora ládába beletenni, bazd meg, egy ekkora... Azt mondd meg nekem, hogy a mókus román kurva anyjába vitte fel ide a faszomba ezt a szart. Innen vitte föl? Vagy honnan hozta le? Tudja a faszom, de szétszophatnám a geci kurva anyját annak is, aki átvette ezt a melót, bazd meg. Mit csinálsz? Mi a fasz csinálsz? Hát meg akarod magad basszatni? A román isten basszol meg. Basz teherbe a román kurva anyádat, ne szórakozzál, neked ugat Sanyi bátyját. Roland, narkós geci, hozzá valamit, bazd meg, hogy rá tudjak állni. Hozzá már valami szar, bazd meg. Mit csinálsz? Geci kurva anyád, menjél már hozzá már valamit Nézd meg, mi a fasz csinálsz? Hát kiömlik az összes szerszám, ki a kurva anyát fogja összeszedni ebbe a vaksötétbe? A szőrös talpú yeti román kurva anyád miért nem tudott elkullogni küretre, hogy basznál teherbe anyádat? Hát menjél már onnan, bazd meg, hát nem tudja letenni a narkós fasz, bazd meg. Hát nem látod, hogy útba vagy? Vedd onnan már el a szerszámos ládát, az Isten basszon meg! Szopj a gecimet, menjél már innen a faszom, idióta! Fogd meg ezt a lámpát! Fogjad már! Fogjad a lámpát, bazd meg! Na, nézzük! Bassza van itt! Kurva anyád! A drótos tót kurva anyád basznál telibe, bazd meg, aki ezt így összekötesz. Ezt a trágya gánymelód van. Vigyázz innen! Faszomöccse, adjál csavarhúzót, hogy haladjunk. Adjad már, nyald ki anyádból az alvat, geci, te faszkalap. Az anyád picsáját, te faszomöccse. Bazd meg, ezt a trágya, geci. Zoli, vigyázz, hogy hová nyúlsz, bazd meg, meg ne basszon. Ne gecizd már velem, te is, Sanyikám, ma kezdtem, bazd meg. Faszomat. Látod, Lacikám, ezért nem veszek én fáziskeresőt, mert Zoli bátyád mindig megtalálja. Hogy a kurva úristen verni a faszát bele ebbe az egész geci kócerájba, de megbaszott, leszakad az oldalat. Adjál már egy sört, Roland. Hú, de megbaszott. Neked ugatok, baszadék, adjál már egy sört. Mondom, hogy nagyon megbaszott, bazd meg. Pumpáld, Zolikám, pumpáld. Faszomat, ne gecizd már velem, Sanyikám, tényleg nagyon megbaszott. Még a faszom is elzsibbadt, bazd meg, úgy megbaszott. De Zoli, melyiket fogtad meg? Pirosat vagy a kéket? Hagyd a gecibe, mindjárt megcsinálom, csak nyelek egy korcsot. Nagyon megbaszott, bazd meg. Oh. Ne legyél már, geci, adj egy kortyot, bazd meg. A szemembe világíts, szét ki a lukamat, te meg menjél már a kurva anyádba, innen a faszomba, bazd meg, itt lófrász. Na nézzük már. De mit csinálsz? Basznál, teherbe a kurva anyját, szopnál szét az összes faszomat, aki idegányolta ezt a szart, bazd Figyelj, meg. Zoli, ne gecízzünk vele. Lekapjuk, aztán bevisszük a műhelybe. Igazadnak kapjuk a geciba, azt tegyük be a faszomba. Ide világíts már, bazd meg! Mire van ez oda fogadva? Faszomöccse. Csavarral, hát a kurva anyját basznál telibe, bazd meg, aki fölcsavarozta. Az Isten! Mit csinálsz? Mit csinálsz? Hát mi a kurva anyádat csinálsz? Már seggembe érzem a véreres faszodat. Menj már mögülem, bazd meg! Megbasz a kisgyerek, Sanyikám. Látod, reggel nyugodtan eljöttél otthonról dolgozni, mire hazamész, buzi vagy. Na, ez aztán a munkavédelem, bazd meg! Adjad a kalapácsot, faszomöccse, szét ki a lukamat, neked ugatok, basz teherbe a román kurva anyádat, hogy miért nem vágott a falhoz. Adjad már, bazd meg! Nem hiszem el. Vegyél a nyakadba. Azt meg a kurva anyádat, ne a segget tartsd ide, fordulj meg és vegyél fel, vigyázz onnan, Sanyikám, le ne esd, mert szétbaszom az agyadat, köcsög gyerek.
Menjél már közelebb, az anyád picsáját, hát hogy érjem el? Kurva anyádat, miért nem hoztam? Mit csinál, Zoli? Az anyád picsáját, hát nem igaz, bazd meg az anyád! Szétbaszod az egészet, bazd meg! Hát mi a kurva anyádat csinálsz? Hát hogy fogom összeszerelni, miért bazd nem meg? baszott szájba? Hát miért nem Hogy lehet szedted ilyen, le bazd meg? Hát szétbaszod az egészet, bazd meg! Ne ordíts velem, bazd meg, akkor szedd le Menj az már életébe onnan, ezt a ilyen szart, hülyét, bazd meg! Hát bazd meg. annyi ész maradt neked, kurva bazd meg, mint egy marék miért nem lepkének! baszod meg Hát tényleg? ilyen Hát hülyével kell velem ugat. dolgoznom, bazd meg! Szétbaszd az Picsáját, áramot, te egyáltalán ne ugassál, Nem bazd! jön le, bassz Na, meg a menjél kurva már anyádat! közelebb, román geci! Isten faszát, basszát! Állad ujjam az anyád! A kurva anyádét dugod oda, bazd meg! A faszomat kellett volna a szádba dugni, bazd meg, hogy ne Persze, mert rajtad szájkosár van, mi? kurva anyádat, megyünk már le, bazd meg, azt menjünk a gecibe innen, mert... A kurva anyádat nem jött, hogy nem jött. Bazd meg a kurva anyád a kezemben. Mi az anyád picsájáért nem teszel le? A kurva anyádat, bazd te elbe. Dracula, geci! Mindent külön mondja, Fogd már meg, szopd a Dracula, faszomat. geci! Ne hagyjunk trágya munkát magunk után, bazd meg! Roland, mi az anyád picsáját csinálsz? Pényorgonázol, mi? Na, az beszélsz, bazd meg, az fogyaték. Roland, jó, kibaszott a geci kurva anyád veled ezzel a néven, Roland. Roland! Tarkós fasz! Akarsz körszakát? Akarsz körszakát? Akkor kap be a faszomat! Vagy basztál ma a buzerás geci kurva anyádat. A gecibe, bazd meg, ezt a Ez is faszkalapot, olyan bazd meg, bazd meg. te, ez olyan bazd meg, mint ez a izé, ez a, mi ez a dezodor. Üdes, mi? A fasz, golyós.